Nagyon szép volt. Jó gyermek barátja, cukrot, diót, mogyorot, rejtegett a zsákba. Amerre jár reggeli, kis cipőcske megtelik, megtölti a télapot, ha üresen látja. Nagyon szép volt. Viszont te nagyon kevés gyümölcsöt eszel. Azt is kell, nem csak a csokit. Mondtuk Jó. neki, hogy kóstolja. Mert a tényleg mindent lát, én mondtam Gyümölcsöt és zöldséget. neked. Meg kell venni a sárgarépát és az almát is. Nem csak a csokit. Én azokat nem tehetem. De csak kóstold meg, lehet, hogy finom és ízlene neked. Aha. Csak a banán szereti. Igen? Nem. Hát se. Én nem. Majd a tesó majd segít neked, jó? Fölvágja kis apró darabkákra a Meg répát. kell kóstolni. Ja. Meg kell kóstolni. Jó? És ha nem finom, akkor kikötöd. Meg kell kóstolni. Na, hoztam én nektek ajándékot is ám. Nem üres kézzel jöttem. Jók voltatok? Igen. Akkor nézzük, hogy mi van itt. Ki szereti a Monster High? Nem a tesó? Ő egy kicsit. Én azt hittem, hogy a tesó, de hát hogyha te, akkor ez a tiéd. Tessék. Zécike. Tessék, gyere. Köszönöm szépen. Szívesen. Várjatok. Pofája. Hoppá, itt maradt egy pár kis gumicukor. Ezt osszátok el. Zéti, ez